Sziasztok! Ez itt a ZB Podcast második évadának első adása. Zsófi vagyok, egy kicsit hosszabb nyári szünetre sikerült ez, mint amire terveztük, de induljon a második évad. Ez egy beköszönő adás lesz, úgy gondoltam, csak fölírtam pár dolgot, hogy mikről akarok csacsogni, miket szeretnék elmondani, mert különösebb, nagyobb témát most még így nem kezdenék el boncolgatni, de sok kicsi hatásért a nyáron, amit gondoltam, hogy megosztok veletek, és hát inkább csak így, hogy is szokták mondani, így csapongok a témák között, és azon gondolkodtam, hogy szokták mondani, meg ugye volt már erről szó az elmúlt adásokban, én felhoztam, hogy kérdezik tőlem, hogy de hát miért foglalkozunk nehéz témákkal, vagy miért foglalkozunk gyásszal, és azt szoktam mondani, meg magamba így megfogalmaztam, mert mindig elnézést kérek, hogy hát tényleg lehet, hogy én vagyok furcsa, vagy minek ez az egész emberek. De azt hiszem, hogy találtam egy jó választ, a válasz pedig az, hogy valamiért én szeretek nehéz témákról beszélgetni, van hozzá bennem egy önirónia, meg hogy mondjam, egy folyamatos belső monológ, amivel kérdéseket teszek föl magamnak, meg a világnak körülöttem, hogy miért vannak ezek, miért csináljuk így, miért csináljuk úgy, ez most szokás, vagy akarom is. Szóval, hogy tulajdonképpen azon szoktam gondolkodni, hogy mi nehezítjük meg a saját életünket néha. És akkor az a furcsa, hogy én erről beszélek? Kérdőjel. Úgyhogy induljon is az összefoglalom. Szóval a nyáron egy-egy érdekes beszélgetésbe azért sikerült belekeverednem a gyásszal kapcsolatban, mert valahogy azért ez mindig előjön. Tehát ugye, ami az embernek a múltja, az kisebb-nagyobb mértékben, de a jelened is lesz. Tehát, hogy nem múlik el, nem megy el nyaralni, nem kap zöld kártyát, tehát, hogy nem történik vele semmi, veled marad. És az egyén felelőssége az, hogy ezzel mit kezd, vagy mit nem kezd. És barátaimnál voltam a nyáron, és remélem nem haragszik meg senki, ha elmesélem ezt az esetet. Többen ültünk ebben a baráti társaságban, és az ő családtagjaikkal, akik között volt egy nálam idősebb hölgy, aki nem régiben vesztette el a férjét, és most ez hülyén hangzik azt mondani, érdekes volt valakivel találkozni, akinek ennyire friss ez az élmény, tehát gyakorlatilag egy fél éven belül volt, hogy meghalt a férje. És hát ugye eltelt egy-két óra, ott el voltunk, még kiderült ugye, hogy hát beszélgettünk arról, hogy kivel mi történik, hivatalos dolgok, egyebek, és akkor kiderült, hogy ugye nekem mi a múltam, hogy én is voltam özvegy is, és hogy hát egyáltalán én ezt láttam meg hát nyilván, amikor egy fiatalabb ember hal meg, akkor azért ez ilyen tragikusabbnak, meg felnagyítottabbnak tűnik, és nem lehet ezt mondani, hogy most az egyik gyász nagyobb vagy kisebb, teljesen más. Ugye, ahogy az ember idősödik, és ahogy a párja is idősödik, és úgy veszítjük el egymást, úgy pontosan az ellentétesen van meg, mint ahogy nálam. Tehát, hogy mondjuk mi nagyon kevés időt töltöttünk együtt, relatív kevés időt, és sok idő lett volna még hátra. Tehát nagyon sokan mi lett volna, milyen lett volna a közös életünk, meggyászolni valamit, amit az ember elképzelt, hogy én erre szerződtem, hogy én ezt szerettem volna, és végig akartam vele csinálni. Na most nekik felnőtt gyerekeik vannak, stb. Tehát velük pontosan fordítva történt meg az, hogy leéltek egy
életet, az élet nagy részét együtt, és lett volna még azért bőven idejük, de ennek ellenére történt, ami történt, és az élet, hogy mondjam, talán nevezzük így statisztikailag, nehezebb utolsó szakaszára a hölgy egyedül maradt. Tehát ez egy teljesen más megélése megint egy gyásznak, mert nem azt gyászolod meg, hogy mi lett volna, hanem tudod, hogy mit éltetek le együtt, tudod, hogy mi történt, tudod, hogy milyen volt. És hát, ha az ember jól érezte magát benne, akkor miért ne lehetett volna folytatni? És nagyon, hogy mondjam, szimpatikus volt, hogy bár mi ezzel a hölgyel nem igazán ismerjük egymást közelebbről, de nagyon nyíltan állt a kérdéshez, és tudtunk róla beszélgetni, meg ott mindannyian, akik ott voltunk, tudtunk erről beszélgetni, és nagyon érdekes nézőpontokat tudtunk megvitatni a gyásszal kapcsolatban. Ezt utólag és ezúton is szeretném megköszönni a beszélgetésben résztvevőknek, mert tehát rám hatással volt napokig abból a szempontból, hogy megerősítette bennem azt az elképzelést, meg gondolatot, ami nagyon régen motoszkál meg, ami ugye ennek az egész podcastos történetnek az indító rugója volt, hogy van értelme erről beszélni. Beszélni kéne ezekről a dolgokról, még akkor is, ha nem szeretünk róla beszélni, még akkor is, ha azt gondoljuk, hogy nem kellene róla beszélni. Mert ott volt egy vadidegen, tehát mi egymásnak vadidegenek voltunk, mégis tudtunk róla beszélgetni. És azt gondolom, hogy most nem akarok nagy szavakat használni, hogy többek lettünk a beszélgetés által, de minden esetre ott mindenki által meg lehetett osztani egy élményt, és abban, ahogy az ember ebbe benne volt, mindenki egy kicsit talán könnyedebbnek érezte magát, hogy beszéltünk róla. És ez azért volt nagyon érdekes, mert nagyobb társaságokban úgy veszem észre, minél nagyobb egy társaság, minél több emberből áll, annál kevésbé lehet a gyásszal kapcsolatos témákról beszélgetni. És most visszautalnék arra, amit az elején mondtam, hogy vajon mennyire nehezítjük meg a saját magunk vagy mások életét ezekben a mindennapi szituációkban. És ez a hölgy egy nagyon egyszerű példát hozott föl, és én is emlékszem erre az időszakra, ugye, hogyha mondjuk elment valahova, meg megy valahova, mert ez még akkor jelen volt, meg szerintem még most is gyakorlatilag jelen időben lehet erről beszélni, hogy elmegy valahova, találkozik valakivel, és folyton erről kérdezgetik a halálesetről, vagy ezzel kapcsolatban, hogy jaj, Marikám, hogy vagy? Jaj, Bezsikém, mi történt? Ezzel az igazi jó magyar szokással. És hát kiugattunk oda, hogy az ember erről már egy pont után nem akar beszélni. Nincs újat mit elmondani. Persze az, hogy vagyok, az egy dolog, de néha csak szeretnék egyszerű ember lenni, mint a többiek. Hogy jaj, mit vettél a piacon, mit fogsz főzni. Tehát ilyen láttad tegnap a Szappanoperát, és így tovább. És azt mondta, hogy gyakorlatilag fut az emberek elől, tehát kerüli őket, mert nem akar ő mindig ezzel foglalkozni. Tehát higgyük el, hogy ezek az emberek, akik gyászolnak, egész nap a fejükben vannak önmagukkal, folyik egy belső monológ, ami erről szól. És nem biztos, hogy ezzel akarunk foglalkozni. Újra és újra mindig, minden beszélgetés alkalmával. És ugye ennek van egy másik oldala, hogy vannak ezek a, mondjuk is így hála istenkedős, izé emberek, és van a másik véglet, aki a szájára se veszi az elhunytat. Tehát úgy tesz, mintha nem is történt volna meg, nem is temettük volna el, nem is lenne most nehéz, nem is lenne most ezzel egy csomó intézendő feladat, hanem hát nem is szólok ahhoz az emberhez inkább, akkor nem is kell vele beszélnem. Úgyhogy
tényleg nagyon érdekes volt, és még több aspektusra kitértünk, amiket itt most nem tudok elmondani, de minden esetre megerősítette bennem azt az érzést, hogy mindenki máshogy éli meg ezeket a gyászokat. Nagyon sokféle és nagyon egyéni megközelítése van, és igenis meg kéne osztani a gondolatainkat. Amire viszont mindannyian rábólintottunk, ott akik ültünk, hogy ezek a szakirodalmak, meg egyebek, amik fellelhetők, és az én személyes véleményem a különböző tanácsadókról, meg mindenről, nem nagyon fedi a valóságot. Tehát a valóság az a tankönyvtől erősen eltér, a gyászfázisokról, meg ezekről a dolgokról. Nem tudom, ezeket néha úgy megvakarnám magam, hogy ki írta ezeket, mert nem nagyon, nagyon kevéssé fedi azt, ami történik. És ő is mondta, hogy például ő nem lenne ellenére annak, hogy elmenjen egy ilyen gyászfeldolgozó csoportba, vagy valakivel beszéljen, aki ezekre a témákra vagy szakosodott, vagy hogy mondjam, hogy benne van, és nem talált. Visszautalok megint egy előző műsorra, ahol boncolgattuk Barnával, hogy vagy nincs ilyen csoport, vagy vannak a coach jellegű csoportok, amik benne mellős kérdőjeleket vetnek fel, és vannak a vallásos megközelítésű gyászcsoportok. Na most ez megint olyan, ami esetleg nem mindenki vallásos, vagy csak ha magamat veszem, ha voltam is valaha vallásos, elvesztettem a hitemet a gyászaim által, és nem vagyok benne biztos, hogy mindenkinek egy ilyen külső erőben kéne keresni a válaszokat, de nyilván ez egy egyéni meglátás. És a másik az, hogy a gyász nagyon sok kérdést felvet, nagyon sok csúnya és olyan érzést felvet, amit nem szeretünk kimondani, nem szoktunk megnevezni. Hogy nekem most szabad-e mondjuk ezt, vagy szabad-e mondjuk azt, vagy mit mond a társadalom erre. És ha csak hallanánk, hogy mások is küzdenek ugyanezekkel a gondolatokkal, hogy szabad nekem nevetni, vagy föl szeretném venni azt a sárga sálat, de most valami föl kéne azt venni? És ilyen kisebb-nagyobb problémák. Úgyhogy nem talált egyelőre ennek akkor helyet, ahol tudna ezzel foglalkozni. Szóval mégis azt mondom, hogy kellene, mert az a helyzet, hogy mindenkivel megtörténik, vagy előbb, vagy utóbb, és mégis úgy teszünk. Minden héten belefutok egy-egy ilyen esetbe, hogy azt hisszük, hogy nem velünk történik. Azt hisszük, hogy nem mi vagyunk azok. Tehát csak itt azt hiszem a közvetlen környezetemben valamelyik kutyasétáltató ismerős mesélte, hogy egy rokona aznap délután halt meg mindenféle előzmény nélkül, 36 évesen. Tehát mondanám, hogy mert az én esetem egyedi, nem. Az, hogy jobban elfogadjuk, hogy idősen halunk meg, az igen, az egy beidegződés. De hogy egyedi lenne, hogy meghalogatunk, nem. Tehát ez egy fix pont. És a másik két dolog, amit szerettem volna megemlíteni, azt már korábban hallgattam meg a Bagdi Emőkével egy riportot. A legelső riportot adta azután, hogy a fiát meggyilkolták. Jó pár hónappal azután, hogy az történt, mondta, hogy mindenképp meg szerette volna várni azt az időt, hogy ő erről tudjon beszélni. Mindenki, aki benne volt ebbe, érdeklődően, idézőjelben érdeklődően figyelte, hogy egy szakember, akinek minden tudás a kezében van, aki
sok ezer esetet látott, hogy dolgozza ezt föl, vagy fel lehet-e dolgozni. És egyébként nagyon ajánlom ezt a riportot, de az jött le az egészből, hogy igen, tehát ő is kimondta, hogy minden gyász folyamat más, mert ő is gyászolt már meg szülőt, házastársat, egyebet, de ugye a gyermek elvesztése az olyan mélységekbe taszította őt is, amire nincs tankönyv. És ő is említette, hogy a gyász fázisai, hát azért ezek nem így vannak egészen. És azt mondta, hogy ilyen mélyre kerülni magunkban egy olyan dolog, amit még kifejezni is nehéz, és egész más megélni, na és egy egész másról beszélni. Úgyhogy megint oda kanyarodok vissza, hogy volt már nekem azért beszélgetésem, most csak magánemberekről mondok példát, mert nem szakemberek, akik azt hiszik, hogy tudják, hogy mit kéne mondani, de még egyetlen egy hozzátartozójuk sem halt meg. Hozzáteszem, ez csak idő kérdése. De nem hiteles. Tehát nem hiteles. Amíg ezzel az élménnyel valamilyen úton, módon kapcsolatban nem kerülünk, nem tartom hitelesnek. Viszont aki már kapcsolatba került, ha nem is mindegyik fajtájával, de vannak olyan belső megélései, aminek a megosztása igenis valamit számít. Tehát láttam ebben a nyári baráti összejöveteles beszélgetésben is, hogy számít, hogy valami értelme van, mert annyi mindenről tudunk podcastot csinálni, mindenféle burgernek ugyanolyan tesztvideóját, meg mindent meg lehet, mindent a világon meg lehet csinálni, beszélünk róla, és a fontos dolgok úgy kicsit az alján vannak a mondandóknak, és akkor utána megtörténik, és akkor ott állnak az emberek, hogy és akkor most akkor hova nyúljak? Hát sehova, ugye? Ez volt az egyik ilyen hatás, amiről akartam beszélni, és ettől független, hogy most jutottam csak oda, hogy ezt a podcastot felmondjam. Régebben szedem össze a gondolatokat. Nem tudom, hogy ki követte és követi a Karsai Dánielnek a küzdelmét az ALS-sel, és magával az eutanáziával kapcsolatban. Erről most itt nem is mondanék véleményt, mert szintén nem tartanám hitelesnek, és nem is ez a mondandója ennek. Egyébként, hogy időközben elhunyt, hogy milyen, ugye a Bagdi Emőkés esettel szemben, hogy ott egy teljesen váratlan haláleset történik. Van egy ilyen jellegű betegség, aminél gyakorlatilag tudjuk, hogy az illető meg fog halni, és gyakorlatilag borítékolva van, hogy a tudatod marad a legvégéig épp. Tehát tiszta tudattal haldoklik az ember, ha lehet így mondani, és a környezete. Tehát, hogy képzeljük el, vagy hát én se tudom elképzelni, de egyáltalán, hogy gondoljunk rá, hogy ezek milyen élethelyzetek, amiket egy családnak viselni kell, hogy mennyire, most ez rossz szó, de hogy érdekes, hogy váratlanul talál meg minket egy ilyen esemény, vagy tudjuk, hogy meg fog találni. Vajon mennyiben számít az, hogy erre nem is az, hogy mikor és hogy, de felkészülünk, hogy ez meg fog történni. El tudja az ember rendezni az életét? A környezetét? El tudom mondani, amiket még akartam? Válaszokat tudok kapni azokra a kérdésekre, amire akartam? Ez egy nagyon nagy dilemmákat és kérdéseket indított el a fejemben,
mert mennyire két nagyon ellentétes dolog. Úgyhogy ez is egy másik olyan volt, amiről akartam nektek beszélni, és láttam valamelyik nap egy idézetet, azt akartam még megosztani, hogy gyere, előkeresem közben, hogy nagyon hajlamosak vagyunk elítélni önmagunkat, szerintem én is. Én azért is, mert tényleg úton, útfélen szabadkoznom kell, tehát ha akarom, ha nem szabadkoznom kell, hogy én erről akarok beszélni, és nem azt tükrözi vissza a társadalom, hogy nagy részt, mert vannak kivételek, hogy de jó, hogy te ezt mondtad, hanem azt tükrözi vissza, hogy jaj, hát figyelj Zsófi, ez egy sikamlós dolog, nem kéne, beszélj inkább, mit tudom én, a keresztrejtvényekről, vagy mit tudom én, valami tesztvideót csináljál, vagy röhögcséljünk 2 órát, vagy nem tudom. És akkor ugye én nem értem. Úgyhogy az idézet nagyjából arról szól, és ezt mindenkinek szeretném üzenni, bármilyen nehéz élethelyzetben van, nem csak halálesettel kapcsolatban, akár egy tartós betegség, egy tartós beteg ápolása, egy vállás, bármilyen gyászfolyamat, akár egy munkájé, egy élethelyzeté, bármilyené, hogy igenis legyünk büszkék magunkra, és értékeljük azt, és ne felejtsük el, hogy mennyire bátor dolog az. Akár most ezt magamra is értem, mert igenis valahol bátorság kell ahhoz, hogy az ember olyanokat mondjon, amit senki nem akar hallani, de higgyük el magunkról, hidd el te is magadról, hogy mennyire bátor vagy, csak azzal, hogy újra és újra felkelsz, elkezdesz egy újabb napot, csinálod tovább, még akkor is, hogyha ez egy olyan élethelyzet és olyan történet, amire nem voltál meg felszerződve. Tehát nagyon más, mint ahogy gondoltad, hogy lesz. Tehát egy olyan jövőben veszel részt, amiben nem gondoltad, hogy részt kell venni. Úgyhogy mindenkinek ajánlom, hogy magával szemben legyen nagyon egyrészt türelmes, másrészt elfogadó, és az, hogy újra és újra a nehéz helyzeteket tudjuk viselni, azért legyünk hálásak, hogy sikerült, hogy tudunk tovább menni. Viszont ismertek, azért eléggé, hogy mondjam, szarkasztikusan, meg öniróniával próbálok ehhez az egészhez hozzáállni, és még a legelején talán említettem, ami az egészet elindította bennem évekkel ezelőtt, Nora McInerneynek volt egy TED beszéde, ami ugye arról szólt, hogy mikor azt mondják, hogy leszünk túl ezen a gyászfolyamaton, és ugye a mondandója az volt, hogy nem leszünk túl rajta, soha nem leszünk túl rajta, hanem így élünk tovább. És a Nora McInerney csinált egy YouTube csatornát, ahol ugye voltak ilyen témájú podcastok is, és azt imádtam a nőt, most is szoktam hallgatni, mert újra aktívan csinál adásokat, és ugye a gyász témájú ilyen portrésorozatnak, mert mindig más emberrel ült a mikrofon mögé, annak az volt a címe, hogy pocsékul, köszönöm, hogy kérdezed, tehát ugye nem mindig csak szép dolgok vannak. De most ő erre felfuttatott egy egész sorozatot, úgyhogy nem én vagyok az egyetlen ilyen, nevezzük, idióta a Földön. Azóta már más lett a csatornának a neve, Feelings & Co., hogyha bárki szeretné megnézni. Imádom a nőt, ahogy mondjuk sminkelés közben beszél
a gyászsal kapcsolatos újabb és újabb élményeiről, mert a férje elvesztése kapcsán, a férje és az édesapja elvesztése kapcsán volt belőle része rendesen, és tudjátok, vannak ezek a Get Ready With Me videók, na hát ő is ezt szokta csinálni, csak éppen ez a témája. Úgyhogy még egyszer Nora McInerney és a Feelings & Co., ha bárki meg szeretné hallgatni. Ez jutott ma eszembe, emberek. Úgyhogy felvezetve az évad témáit, szeretnék visszamenni a komolyabb dolgok felé, népszerű, nem népszerű. Aztán meglátjuk. Várok témaötleteket, ha bárkinek van valami hasfájása, amiről szeretne beszélni, akkor megtaláltok, és próbálok majd egy-egy kérdéskört kivesézni egy-egy adásba, mert mindig, ahogy az ember beszél róla, akkor rájön, hogy hát ez az egy mondatos kis dolog, amit felírtam magamnak, mert most felírtam azt hiszem 6 kis bekezdést, na most ebből lett ennyi. Úgyhogy mindig van mit mondani. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Ez volt a ZB Podcast második évadának első adása. Sziasztok!